Sziasztok! Sziasztok, ilyet kóstolunk most, Amúgy ez mi a fos? áfonyás ilyen, hát... Habosított gumicukor, bro, what the fuck? Ja. Nekem az ilyen nem Igen. kell. Ez áfonyás, a kedvenced. Ez a kedvenced, nem? Mákus Kubában jó volt. Hát jó, az Badacsonyban volt. Ennek jó a szaga volt meg. Aha, tényleg. Amúgy nagyon rossz, hogy nem érzitek a szagát. Én csak törtem belőle, mert... Gyerek! Ez mi Nem ez akar a... elszakadni, mama! Ezt a rózsaszínt látjátok, ami benne van? Ott az a Hol? rózsaszín. Hol? Az enyémnél, nézd! Bro, Mi az? kóstoljuk már meg amúgy, Na. mert erről szól a videó. Na. 3, 2, 1. Aha. Na, akkor Ez finom. Áfonyás. Jó, nekem nem látom. ízlik. Neked nem. Nem. Pedig ez finom. Nem. De. Jó, hogyha neked nem ízlik, akkor ne edd meg. Akkor majd én megeszem. Sziasztok, ennyi lett volna. Ciao.